Dwarf FLDL, építkezzünk egy kicsit. De a coil tekerésével azzal nem undattalak titeket, most már be van fűzve, pozícionálok éppen. Nagyszerű. Biztos, ami biztos. Ezt a húzalt használom általában ebbe 5 magra, 3-as magon 5 karikára tekerve. Szárazon 0,32 ohm. Most 0,21 lett. Nagyszerű lesz. Következő alanyunk az egy Dead Rabbit Pro RDA lesz, az a következő videóban. Gyönyörű szép kék lett. Megvárjuk, míg kihűl. Természetesen kéz aranypatika tisztaságúra el van mosva. Hát a levesről szerintem nem kell sokat mondani, ez a Full Moon-nak a Silver márkájú. Aromája 10 ml aroma, kiegészítve 80 ml alaplével. És 70-30-asra keverve. Szokásos kis minimális ritkítás. Íme a belevaló pamut. Ez a tank ez nagyon szereti a BP Mocnak a 3 mm-es wattáját. Kis érdekesség, hogy a FLDL-nek van egy kis jelölése, mert van benne egy kis műanyag szigetelés, és hát annak a nyilacskához kell kerülnie, mert különben nem tudjuk rárakni a csimni. És akkor elég érdekes lesz a folyásunk. Aránylag igénytelen az építésünk. Hál' Istennek nem kell agyon vattázni, agyon ritkítani. Borzasztó jó ízeket ad. Ez a Zeus Duálom után, vagy előtt ez viszi a prímet. Arra kell figyelni, hogy az AFC-től körülbelül, hát ebben most a dupla 3 mm-es AFC-nk van, de általában 2,5 mm-re szoktam rakni a coilt. Fölment 0,3-ra az ellenállás.
A wattát egy kicsit eligazgatjuk. Szabadon tudjon a levegő nekünk járni a coil körül. Fontos mozzalat, a kémény tetejét föl kell rakni, mert különben befolyik, utána meg kifolyik. Alsó töltés, legjobb, legegyszerűbb, 55 watton.